Na, szóval én most játszani fogok egy játékkal, remélhetőleg sikerülni fog iPad-en is, most iPad-del vagyok, ezzel a játékkal én kislány koromban játszottam jó párszor, nem tudtam a nevét, mindig úgy kerestem rá, mint ahogy a mai napig is rákerestem, annyit írtam be, hogy Japanese Girl Laser Eyes School, vagy nem tudom, valami ilyesmi. És sikerült megtalálni megint, és hála jó Istennek igazából semmi változást nem látok rajta, mint mondjuk 10 pár éve. Úgyhogy nézzük meg, hogy sikerül-e vele játszani iPad-en, mert ugye eddig ezzel egérrel játszottam, és ott látszik is, hogy egért mutatna, hogy azzal játszak. Itt szemlélteti, hogy így le kell lőni, lézerezni a férfiakat, de hogyha észreveszi egy nő másik, akkor versengeni kezd veled, és hát neked nála jobbnak kell lenned, és le kell győznöd, és akkor utána gyűlnek majd köréd a férfiak, ilyen szellemként. Na nézzük, hogy tudok. Na. Itt az lenne a lényeg, hogy le tudjam lőni, de hát nem ez hihetetlen, miért nem sikerül? Na, Istenem, ez lehetetlen. Miért nem sikerül? Megyek. Azért ennyire ez nem lehet ilyen szar. Ja igen, ott látom, van ilyen tanárnő, most megmutatom, ha így neki megyek, akkor elbukok. Mert úgy halad előre, mint valami ilyen áthatolhatatlan szikla, talán visszafelé is elbukok rajta. Hát az az igazság, hogy most nem tudom, hogy fogok játszani ezzel a játékkal, mert nem sikerül egyszerűen. Most ez mi volt? Belenagyított? Tehát igazából több szint is van ezen a játékon, akkor inkább megmutatom a többi szintet, ha még van rá időm. Jaj, ne, itt van a tanárnő. Igazából úgy emlékszem, hogy van egy ilyen legmagasabb szint, és ott van egy ilyen aranyhajú, vagy kékhajú, ja nem, vörös hajú, és a körül nagyon-nagyon sok nő legyeskedik, de hát ezt így nem fog menni. És vége. És nem sikerült egyet se elkapni, ez hihetetlen. Most mi lesz így velem? Igazából még egyszer se volt a történelem során, amikor én ezzel játszottam, hogy nem kaptam el egy férfit se. Úgyhogy most kíváncsi vagyok, most mit fog mutatni, mert addig mindig azt mutatta ugye a végén, hogy így visznek engem ilyen ágyakba, és így csak vonulnak mögöttem ilyen szellemként, ilyen szívecske szemmel a fiúk. Most egyáltalán igazából mi van? Ilyenkor már rég vége kéne legyen a játéknak. Én ezt nem értem. Esküszöm. Hát, akkor ezek szerint így van vége a menetnek. Nem derül ki, hogy mi történt.